Szárazság csapadék hiány ellen a kutatók vizes élőhelyek kialakítását javasolják. Legyenek olyan területeink, ahova a vizet el tudjuk vezetni, és ott természetes körülményekhez hasonló módon tárolni, és olyan növényeket engedni oda, hogy azok párologtatni tudjanak, az ivatarok újra megjelenjenek, csapadékot hozva nem csak ezekre a párologtató területekre, hanem az egész környék megmaradt mezőgazdasági területeire is. Ingyenes tudásbázis katasztrófák túléléséhez magyar szakemberek átfogó projektje. Kisebb ilyen balesetszerű eseményekre is fel szeretnénk készíteni az állampolgárokat. Itt gondolok például egy alagútban egy metróbalesetre, vagy akár egy ilyen aluljáróban egy autó felborul, és akkor mielőtt megérkeznek az erre felkészített szolgálatok, akkor hogyan és miként kell viselkedni egy ilyen vészhelyzetben. Az ötvösség és a technológia fejlődése ma már több szakma közös munkájának eredménye lehet egy szép ékszer. Nagyon népszerű lett a 3D-s tervezés, illetve kivitelezés, tehát hogyha tényleg egy nagy darab gyémántot kell nekem egy gyűrűbe foglalnom, akkor eleve egy 3D tervező által készített terv születik róla, és akkor utána meg lehet mutatni az ügyfélnek, hogy mit fog viselni. Súlyos gondokat okoz a mezőgazdaságban az aszály. A nyári hidegfrontok a szokásos zivatarok és csapadék nélkül robognak át az Alföld felett. Tímár Gábor és Székely Balázs, az ELTE geofizikai és űrtudományi, illetve Jakab Gusztáv, a környezet- és tájföldrajzi tanszék munkatársai a csapadékhiány hátteréről a közelmúltban tanulmányt tettek közzé, amelyben a helyzet feltárása mellett rávilágítottak a lehetséges megoldásra is. Vajda Klára Tímár Balázssal, az ELTE geofizikai és űrtudományi tanszékének vezetőjével beszélgetett. Klímaváltozás, az időjárás egyre szárazabb, egyre több asszályos hetek, hónapok vannak mögöttünk. Hogyan lehet védekezni ellene, hogy ne legyenek kukoricatáblák kiszáradva? A talajnak a víztároló képessége nagyon lecsökkent az elmúlt 100 évben. Részben amiatt, hogy a vízszabályozásokkal az idejutó víz mennyiségét is lecsökkentettük, részben pedig a nagyüzemű mezőgazdálkodással egy olyan plusz réteget vittünk be a talajba, ami elzárja a felső 25-30 cm-t attól, ami alatta van, nem engedi oda beszivárogni még azt a vizet sem, ami esetleg a csapadékból leesik, és emiatt ez a felső réteg nagyon hamar kiszárad. Nem marad elég pára ahhoz, hogy amikor mégis jön egy hidegfront, akkor be tudjanak indulni az ivatarok. Mit kellene tenni? Párologtatni. Nem kell visszatérni ahhoz, ami itt volt 200 éve, de ahhoz azért igen, hogy legyenek olyan területeink, ahova a vizet el tudjuk vezetni, és ott természetes körülményekhez hasonló módon tárolni, és olyan növényeket engedni oda, hogy azok párologtatni tudjanak, az ivatarok újra megjelenjenek, csapadékot hozva nem csak ezekre a párologtató területekre, hanem az egész környék megmaradt mezőgazdasági területeire is. Ez olyan szempontból is nehéz, hogy szinte minden talpalatnyi terület már meg van művelve. Ki az a gazda, aki feláldozza a területét, hogy ő nem ülteti be, azért, hogy másoknak jobb legyen a termés? Most már vizes élőhelyek után is lehet támogatást kérni, tehát a kérdés az, hogy ebből lehet annyi bevételt szerezni, amennyit az egyébként itt is csak nagyon nagy kürizéssel megtermelhető szemesgabonából, vagy kukoricából, vagy napraforgóból lehet. Ezek a területek alacsony aranykorona értékű, alacsonyabban is fekszenek, hajlamos a belvízit összegyűjni és kárt okozni. A taj sem olyan, a termés átlagos sem olyanak, mindenki tudja, hogy hol nem érdemes ezt csinálni. Na, ezekre a területekre gondolok, és különösen, hogyha a terület alapú támogatások ezt még támogatnák is ezt a tevékenységet, akkor ez talán nem is lenne annyira bonyolult. Lehet erre valami matematikai számot mondani, hogy hány hektáronként kellene ilyen vizes élőhely? 5 hektárból egy, és akkor ez Alföld méretben is. Nem azt mondom, hogy egy mennyi terület egymás mellett, és akkor ott csináljunk egy műszervilágot, vagy egy hatalmas nagy Tiszatavat. Nem, hogyha van egy falu, aminek a határa 50 négyzetkilométer, akkor abból valami 10 négyzetkilométert kéne erre szánni. Megkészítették ezt a tanulmányt, mi a szakma hozzászólása? Hát kettős, gazdák, különböző vidéki társaságok, vagy mondjuk a Hortobágyi Nemzeti Park, ahol élőhelyrekonstrukcióval foglalkoznak, ők ezt nagy örömmel vették és maguk is ültetik. Ebben nagyon sok emberre korábban hivatkozunk, nagyon sok munkára hivatkozunk, de ők nyugodtan mondhatják azt, hogy hát én már ezt mondtam 20 éve, 30 éve, most miért ők aratják itt le a babérokat? Hát le kell írni, tehát ezek a folyóiratok bárki előtt mit várnak. Nem
Nemrégiben komoly sikert ért el a Hunrens-Taki Számítástechnikai és Automatizálási Kutatóintézet, a Székely Family & Co. Non-profit Kft., valamint a Nemzetstratégiai Kutatóintézet közös projektje, a Be Prepared. Az angol kifejezés magyarul azt jelenti, légy felkészült. Ez egy szabadon elérhető, kiterjedt tudásbázist és adatközpontot takar, amely arra szolgál, hogy természeti vagy ember által okozott katasztrófák túléléséhez ismereteket nyújtson, gyorsabbá és hatékonyabbá tegye a helyzetkezelést. Az ötlet maximális pontot kapott az Európai Bizottság Horizont Európa kutatási keretprogramjában kiírt pályázaton. A részletekről Majdik András Lászlóval, a Taki tudományos főmunkatársával, kutatójával, a projekt koordinátorával beszélgetett Földár Flóra. Pontosan milyen típusú katasztrófa helyzetekre készíti fel az állampolgárokat a pályázat? Igyekeztünk nem lehatárolni, milyen katasztrófákat szeretnénk bemutatni, és milyen katasztrófákhoz nyújtsunk tananyagokat, hanem itt is minden inkább a szélesebb alkalmazási területet célozzuk meg. De gondolunk itt elsősorban villámárvizekre, ugye, ami például New Yorkban volt a tavaly októberben egy ilyen hirtelen árvíz, manapság gyakran megesik, hogy akár egy fél évnyi eső egy nap alatt leesik egy városban, illetve földrengéseket szeretnénk vizsgálni, erdőtüzeket vagy hőhullámokat, de ugyanakkor kisebb, ilyen balesetszerű eseményekre is fel szeretnénk készíteni az állampolgárokat. Itt gondolok például egy alagútban egy metróbalesetre, vagy akár egy ilyen aluljáróban egy autó felborul, és akkor mielőtt megérkeznek az erre felkészített szolgálatok, akkor hogyan és miként kell viselkedni egy ilyen vészhelyzetben. Milyen típusú platformokon, illetve feladatokon keresztül történik az edukáció? Elsősorban egy internetes webalapú megoldás fog elkészülni, egy ilyen játék alapú tanulásmenedzsmenti rendszert fogunk kidolgozni, és itt különböző tartalmak lesznek elérhetőek különböző korcsoportoknak, és ez kiegészül egy ilyen tudásmenedzser rendszerrel. Az okostelefonokra is egy ilyen interaktívabb, GPS helyalapú játékosított sétákat tervezünk. Ezt ki szeretnénk bővíteni ilyen tematikus kevert valóság katasztrófa élményekkel is. Végül ez elsősorban inkább a fiatalokat, de nem csupán, hanem inkább ezt a gamer közösséget, a játékos közösséget szeretnénk elérni. Ide ilyen virtuális valóság alapú játékokat tervezünk fejleszteni. Ezeket elsősorban valós eseményeket feldolgozva, túlélő játékokat VR szemüvegre, tehát ilyen virtuális valóság szemüvegekre tervezünk elkészíteni. A fejlesztés alatt tervezünk bevonni felhasználókat is, tehát az elsődleges célja a projektnek az, hogy ezek valóban ilyen játék, élmény alapú oktatási anyagok legyenek. Ugye a projekt az csak most indult 2023. októberében, tehát még nagyon az elején vagyunk, ezért minden visszacsatolás hasznos a fejlesztésben is, ezért szeretném megkérni a kedves rádióhallgatókat, hogy kövessék a weboldalunkat, b-prepared-projekt, ugye C-vel írva, tehát nem a magyar K-val.com, és ide, illetve a közösségi médiás felületeinkre tervezünk kihelyezni egy kérdőívet február végén. Szeretnénk felmérni a jelenlegi tudásbázist, illetve azt, hogy pontosan milyen igényeik lennének úgy a tanulásmenedzser rendszerhez, mint az okostelefonos alkalmazáshoz, illetve a VR virtuális valóság alapú játékokhoz is szeretnénk minél több információt begyűjteni. Trendidők. Az idő és a technológia nagyon sok szakmát átalakított vagy megváltoztatott. Ugyanis olyan eszközök, gépek születtek az elmúlt években, évtizedben, amelyek használata már külön szakembert kíván. Maglóczky Edith ötvös, az Edith Mabó ékszerek alkotója például sok társszakma művelőjével dolgozik már együtt a tökéletes ékszer megalkotásáért. Hogy hogyan változtatta meg a munkáját a technológia és hogyan segíti, arról Kálmán Alidával beszélgetett. Sokan talán azt hiszik, hogy az ékszertervező ötvös művész, ékszerész, az egy ilyen magányos szakma. Valóban az? Ez lehet, hogy régen így volt, manapság ez már nem így van. Ez egy nagyon összetett szakma az elején, és azt hittem, hogy felülök, álmodozok és megcsinálom, ami eszembe jut. Nagyon sokat megyünk a vésnőkhöz, a kőfoglalóhoz, a 3D tervezőhöz és az öntőhöz és mindenfelé. Ugyanis ez nem egy olyan szakma, hogy én leülök és egy ültemben mindent meg tudok csinálni. Megcsinálhatom, de ezek külön szakmák. Ugye nyilván ez a technológia fejlődésének is köszönhető, hiszen minden szakmának meg lett a maga technológiája, ami nagyon sokat ad hozzá. Abszolút, tehát rengetegféle géphez kellene érteni, hogy én ezt mind magam otthon tudjam csinálni, és nyilván egyedül is meg lehet oldani, de jobb, hogyha igénybe vesszük a szakembereket. Tehát egy 3D tervező az máshogy készíti el az ékszert, mint hogyha én otthon nekiállok. Nyilván nem tudok mindenben jó lenni, tehát igyekszem, hogy a saját részemet úgy végezzem el, hogy ez tényleg kell legyen. És milyen technológiák vannak ma már, amik segítenek? Tehát mihez lehet fordulni? Igénybe veszem sokszor a grafikusomnak a segítségét, ami például lézertechnikához nagyon kell. Az
utóbbi években nagyon népszerű lett a 3D-s tervezés, illetve kivitelezés. Tehát, hogyha tényleg egy nagy darab gyémántot kell nekem egy gyűrűbe foglalnom, akkor eleve egy 3D tervező által készített terv születik róla, és akkor utána meg lehet mutatni az ügyfélnek, hogy mit fog viselni, tehát erre gondolt-e, és akkor utána megy a 3D-s nyomtatás, utána mehet az öntőhöz, és megy a folyamat tovább, tehát, hogy itt már nem kézzel kezd el az ember csiszatolni egy ilyen értékes kőnél mondjuk, hanem rábízza a profikra, utána kidolgozásra hozzám vissza, és úgy kerül a vevőhöz, hogy pontosan azt kapja, amit a kép ábrázolt. Ugye eddig arról beszélgettünk, hogy a munkához magához mennyit ad hozzá a technológia, de mennyit ad hozzá ahhoz, hogy ezeket az ékszereket megismerjék és el is lehessen adni. Máshogy nem tudod megmutatni magad, csak úgy, hogyha folyamatosan posztolsz, és mutatod, hogy te mennyire ügyes vagy, és milyen szép dolgokat csinálsz, ami tőlem nagyon távol áll, úgyhogy ez egy nehéz dolog, biztos 20 éveseknek ez sokkal lazábban, könnyebben megy, de ez az útja most. Legalább annyi idő eltelik a műhelyen kívül egy ékszerrel, a promotálásával, mint ami a műhelyben a megalkotásával. Sokkal nagyobb örömmel töltene el, hogyha nem ez lenne a mód, és a kisboltomba betérnének és örülnének, hogy találkozunk és beszélgetünk, stb. De most már az internet átvette ezt. Trendidők. Munkafüggőség, lebukott a zsarolóbanda, okos ventilátor. Trendi hírek, érdekességek következnek Anna Lida és a regénye összeállításában. Munkafüggőség. A munkafüggők gondolkodási folyamatait vizsgálták az ELTE kutatói. Bár hivatalosan még nem tekintik mentális zavarnak, az már kiderült, hogy a negatív következmények tekintetében nagyon hasonlít más viselkedési addikciókhoz, például a játékszenvedélyhez vagy a szexfüggőséghez. A kutatók számos különbséget találtak a munkafüggők és a nem függők gondolkodásában. A munkafüggők jobban teljesítettek azokban a feladatokban, amelyek során rövid ideig kellett emlékezetben tartani egy információt, de komplexebb tevékenységeknél, amikor az információt nem csak megjegyezni, hanem frissíteni, összegezni is kell, gyengébben szerepeltek. A kutatás arra is rámutatott, hogy a függők nehezebben tudják elnyomni nem odaillő gondolataikat és impulzusaikat, ezért gyakran alaposabb megfontolás nélkül indulatosabban reagálnak. Lebukott a zsarolóbanda. Közös akcióban egyesült erővel 10 ország rendőrei csaptak le az egyik leghírhettebb kiberbűnöző csoportra, a Logbyte-ra. Ez a csapat az elmúlt években számos nagyvállalat és szervezet ellen indított zsarolóvírus támadást, a többi között a brit királyi posta, a Continental és az olasz adóhatóság ellen is, valamint őket gyanúsítják a Boeing rendszereit ért támadással is. Okos ventilátor, majdnem 1 méter magas, 30 cm átmérőjű és modern művészeti alkotásnak tűnő szerkezetet dobott piacra az egyik ázsiai cég. Ez az okos ventilátor úgy néz ki, mint egy nagy nullát formázó szobor, amely egy fémhengeren áll. Nincsenek lapátjai, a levegőt az ovális részbe vájt lyukakon fújja ki, így alig hallható a működése. Másodpercenként 350 liternyi levegő átmozgatására, valamint párásítására képes. Mindemellett a levegő szűrésére és minőségének folyamatos vizsgálatára is alkalmas, az adatokat a tulajdonos okostelefonjára továbbítja, és persze távolról is vezérelhető. Ezzel véget ért mai adásunk. Köszöni figyelmüket a szerkesztő Bence Andrea és a műsorvezető Kumin Viktória. A műsort a Duna Média szolgáltató non-profit ZRT megrendelésére készítette az MTV a 2024-ben. Adásunk újra meghallgatható a mediaclick.hu oldalon. Legközelebb holnap 15 óra 10 perckor jelentkezünk. Viszonthallásra! Az Édesanyanyelvünk című műsor következik. Az elhangzott műsorszám termék megjelenítést tartalmazott. Édesanyanyelvünk. Jó napot kívánok, Bordi András vagyok. Folytatjuk a suksüköléssel kapcsolatos témánkat, amellyel egy hallgatói levél kapcsán foglalkoztunk már. Ugyanakkor néhány kérdésre az idő rövidsége miatt akkor nem tudtunk válaszolni, így mai műsorunkban ezt a hiányosságot is pótoljuk. Minya Károly nyelvésszel, a Nyíregyházi Egyetem Nyelv- és Irodalomtudományi Intézetének igazgatójával Takács Tibor beszélgetett.
A suksükközésnek vagy suksükkölésnek nem csak egy fajtája van, ugye? Igen, vannak változatai, és ez a szukszükközés és a csukcsükközés. Már is mondom a példát a szukszükkölésre, most elhalasszuk a megbeszélést, de a jövő héten megtartsuk. Itt a megtartsuk pedig már a csukcsükkölés volt. Tehát ebben az esetben az ST végű igék, illetve részben ugyanúgy a T végű igék esetében fordul elő. Itt kell még megemlíteni az úgynevezett ellensuksükkölést, vagy ellensuksükköt. Ez azt jelenti, hogy a nyelvhasználók félve attól, hogy a suksükközés hibájába esnek, felszólításként is kijelentő módú alakot használnak, például hallgatjuk csak meg a következő regényrészletet, vagy ne halasztjuk el a szükséges munkákat, ezt egyébként szakszóval hiperkorrekciónak is nevezzük. Vannak, akik lenézik, elítélik egyébként az így beszélő embereket? A véleményemet egy konkrét esettel hadd illusztráljam. 1993-ban történt, hogy egy reklám tűnt fel a tévében, lehet sokan emlékeznek rá, egy rossz arcú focista egy pasztillát kínálgatott, és közben ezt mondta többek között, az orrodat is tisztítsa. Tehát suksükkölt egy reklámban, és a végén a biztonság kedvéért még megismételte, és az orromat is tisztítsa. Na most elgondolkodhatunk, vajon mi lehetett az elgondolása a reklámkészítőnek? Esetleg úgy gondolta, hogy a nézők általában így beszélnek, és a szűkebb anyanyelvükön, nevezzük így idézőjelben, könnyebben elhiszik a mondottakat a nézők? Az az igazság, hogy egyrészt nincs bizonyítva, hogy a magyar nyelven beszélők többsége suksükköl, és az sem igazolható, hogy a suksükkölésnek nagyobb lenne a tekintélye az így beszélők körében. Arra nem is beszélve, hogy a futballisták felháborodtak, és mondhatjuk, hogy ez a reklám sértő volt rájuk nézve, tehát nem volt találó. És olyan nyelvész van, aki elítélően nyilatkozik a suksükkölésről? Igen, az egyik nyelvtérséges kérdőkönyvben a következő olvasható, a suksükkölés egyre inkább a műveletlenség, bizonyos mértékig a falusi származás áruló jelévé vált, leginkább a fővárosban. Aki tanult, aki a társadalomban emelkedni akart, igyekezett minél előbb megszabadulni tőle. A tartja helyett olyan előrelépési jelképe lett, mintha valaki zoknira cserélte a kapcát, vagy ha zsebkendőt kezdett használni orfújáshoz. Eddig az idézet, nem mondom, kitűnő szótáríró, fordítóról van szó, de nincs igaza. Ez a megfogalmazásmód nagyon erős, túlzó, elítélő, megbélyegző, mi több, gúnyos. Napjaink nyelvművelése már messze nem ezt az attitűdöt képviseli. Egy kérdésre maradt még időnk. Mi a különbség a süket és a siket között? Kérdezi Mihály, devecseri levélirónk. Nem halló személy jelentésben a mai köznyelv a süket változatot használja, viszont az argóban és a diáknyelvben ennek a süket melléknévnek kialakult az az értelme, hogy ostoba, buta, például süket alak, süket duma. És emiatt az argónyelvi használat miatt az orvosi és a hivatali gyakorlatban teljes joggal a siket forma terjedt el, és ezért is van Siketek és Nagyot Hallók Országos Szövetsége. Várjuk helyesírással, nyelvhelyességgel kapcsolatos kérdéseiket. Levelezési címünk édesanyanyelvünk @mtva.hu. Nyelvművelő műsorunkkal holnap ugyanebben az időpontban jelentkezünk. Tartsanak velünk akkor is!